Második fejezet. Hamuglov. Fenyegető köd szállt fel a város csatornáiból, gomolygott az épületek között, és a házak kiszámíthatatlanul tűntek el és bújtak el mögülőle. A gondolások törékeny fekete csónakjukban pihentek, orrig gyapjú pokolodba burkolózva. Hozzászoktak, hogy rá se hederítsenek a város különféle zahangjaira. Éjszaka velencében csak maskarákba öltözött emberek járkáltak. Egy lila, sovány, szerelemhez hasonló női maskara éppen a régi gettó csatornájának partját rótta öles léptekkel. Nagyon magas sarkú cipőt viselt, ami arra kényszerítette, hogy olyan módjára furán sántikába járjon. A penészes utcatáblák egyre ritkultak, de mégsem lassította léteit. Találkozóra ment, amit mindenképpen semmiképpen nem hagyhatott ki. Megpróbált tájékozódni a fura utca nevek között, ami nem volt könnyű, hiszen az utca, út vagy tér szó helyett számos különböző, csak velencei tájszólásban létező szót használtak. A rengeteg hidat pedig más-más fantáziadús névvel illették. A város tele volt különös kövekkel, homályos, célba átlyukasztott kövekkel, olyan járdákkal, melyekre nem volt szabad ráállítni, mert bal szerencsét hoznak, és csodatévő farönkökkel, melyeket viszont meg kellett érinteni. Az utcák sarkán lévő szöget köveket a banditák pupjának nevezték, mivel azért helyezték őket oda, nehogy a gonosz tevők megbújhassanak a legsötétebb területekben. Ez a maskara azonban Szemmel Tamás nem vélt a sötét sarkoktól, úgyhogy inkább rettentően sietősnek tűnt. Miután átkelt a sokadik békésen szunnyadó kis hídon is, mégre megállt. Egy szűkéshez ért az omladozó, nedves és romos paloták között. A kiugró támfalak a feje felé magasodtak, a kémények nem füstöltek sehol, és az ablakok is sötétek voltak. Megérkezett a halottak sikátorába. Késett, sziszegte egy hang, a leghomályosabb szeglet felől. Egy férfi hangja volt, aki szürke állarc mögé rejtőzött, melyhez hosszú hullócsőr és füst színű köpeny tartozott. Úgy nézett ki, mint egy megtépázott madár. Én mindent megtettem, amit ebben a cipőben lehetett, válaszolta Lilla maskara. Oda vonszolta magát egy lépcsőhöz, amely egy ajtóhoz vezetett. Leült, és elkezdte kifűzni a cipőjét. Kinyújtotta igen vékony lábát, melyet ugyanolyan lila tonika borított, mint a cipője. Hátravetette fejét, s így láthatóvá vált finom, nőies nyaka. Nem kapok levegőt. Megálljon, szólt el a madárcsőrű, mivel rájött, hogy a nő le akarja oldani az állarcát. Nem szükséges, hogy megtudjam a kiejtét, sem az, hogy ön megtudja, ki vagyok én. Jól van? Kimerültem. Nagyon sovány. Talán beteg? A lila maskara megvárta, míg újra a lélegzethez jut, csak utána válaszolt. Nem én az első, aki ezt kérdezi. Nem vagyok beteg, csak fáradt. Lehet. Azért én azt tanácsolom, vizsgáltassa ki magát. Úgy néz ki, mint maga a halál. Igazán kedves. A lila maskara újra felállt. Azonban, ha megengedi, törődjön a maga dolgával, és én is azt teszem majd. Ha nem tévedek, üzleti ügyben vagyunk itt. Igen, ön olyan valakit keresett, aki hozzáfér a tízek tanácsa információihoz. Hát itt vagyok. Mit akar megtalálni? Nem mit, hanem kit. Egy olyan férfit keresek, akit mágiává vádolnak. A madárcsőrű maskara közelebb soszogott a nedves követetlen a lépcsőhöz. A közeli csatornából hőszfelhők emelkedtek felfelé, melyek különösen fényeltek a holdfényben. Gondolom, jól ismeri a tízek tanácsa direktíváit a mágikus praktikák tekintetében. Velencében ugyanúgy tilos a mágia, mint némely könyv, a hazárjátékok és mindenfajta illúzionista, a műskártya, szilhámos tevékenység, vagy varázsszerelősítása. Pontosan ezért fordulok önhöz. Azt szeretné, hogy belnézek a tanács irattárába? Tudom, hogy a tizenegy tanácsa működteti a város legkitéletebb titkos rendőrcsoportját. Ön igen jól tájékozott, asszonyom. Büszke vagyok rá, hogy én is közé tartozom. De én sem ismerem a többi titkos rendőr kiétét. Akkor is ezt a maskát hordjuk, amit most rajtam lát, amikor gyűlést tartunk. Mondja kérem, kit is keres? Peter Dadlosnak hívják, sziszegte a lélába öltözött maskara. A titkos rendőr hosszan elgondolkodott, mielőtt válaszolt volna. Attól tartok, ennél ismeretlen számunkra. Mivel foglalkozik? Gépeket szerkeszt, mechanikus ördöngösségeket és órákat. Azt mondja, órákat? Órákat igen, kicsi, nagy, mindenféle méretű és alakú órákat. És mégis, mi olyan mágikus vagy veszélyes ebben a tevékenységben? Lila maskara előhúzott a köpenyön a legpénzeltői eszént. Az, hogy aki megtalálja, hirtelen gazdag lesz,
Nagyon gazdag. Sokkal gazdagabb, mint amit egy titkos rendőri fizetés valaha is lehetővé tesz. A másik hátrált néhány lépést, de látszott, hogy nem igazából lepődött meg, vagy sértődött az ajánlaton. Ez megvesztegetés, és a tízért tanácsa Tilót tűzte ki, hogy kiirtja a korrupciót. Azt később is megteheti. Ha megtalálja nekem Peter Dedalust, ez a pénz az öné. Néhány pénzdarab gyorsan gazdát cserélt, mint egy megerősítő az ajánlatot. Hosszú hallgatás következett. Találkozunk holnap este 6-kor, zárta a beszélgetést a titkos rendőr. A Szent Márk téren a kávézóban. Ott beszámolok, mire jutottam az emberével kapcsolatban. Rendben, miről fogom felismerni? Ugyanígy leszek öltözve. Neve is van. Nevezem nyugodtan Hamugrófnak. Elbűvölő, mert akkor holnap 6-kor. Én ott leszek. Aztán jó hírekat hozzon Hamugróf. A titkos rendőr elindult a halottak sikátorában. Majd egyszerre, mint aki meggondolta magát, visszafordult, és megkérdezte. És önnek van neve? Éven nyugodtan Newtonnak, válaszolta a lilamos kora, mint az angol tudóst.